Na, sziasztok! Én Jani vagyok a Jani City csatornáról, és nagyjából egy pár hónappal ezelőtt elindult egy új hullám a csatornán, ahol azt lehetett látni, hogy elkezdtem pankrációs dolgokkal foglalkozni. Ez egy kicsit újdonság volt nekem, nem maga a pankráció, hanem az, hogy ezekről videót csinálok, és láttam, hogy azért eléggé nagy rá az érdeklődés. Ugye ezek után, mivel augusztusban voltam a pankráció történelem legnagyobb gáláján, az All In-en, ugye a volt osztályfőnökömmel, Gáborral, és láttuk, hogy érdekel titeket az, hogy milyen volt a gála, mi a véleményem, illetve véleményünk róla. Ezért Gábor kedvet kapott ahhoz, hogy igazából elkezdjen egy saját csatornát, és ott is beszámoljon olyan gálákról, amin én például nem voltam, illetve más olyan dolgokról, amik őket érdekli. Úgyhogy úgy gondoltam, hogy mint hogyha egy ilyen interjúztatás lenne, átvesszük azt, hogy milyen is volt ez a bizonyos UK Invasion, amin most ő ott volt, mivel hát az All Elite után az Impact Wrestling is tartott nem is egy, hanem több angol eseményt, vagy gálát, úgyhogy ő pedig egy ilyenre el is ment, ezen én nyilván nem voltam ott, és úgy döntött, illetve döntöttünk, hogy erről beszámolna. Nyilván itt nagy részt ő fog beszélni, mivel ő volt ott élőben, tehát én majd a kocoskodó kérdező leszek, de biztos, hogy érdekes volt, úgyhogy megnézzük, hogy ez milyen is. Úgyhogy jó szórakozást kívánok a videóhoz. Sziasztok, én Csile Gábor vagyok, és üdvözlök mindenkit a csatornámon. Ez még egy viszonylag friss csatorna, ahogy Jani is mondta, és olyan tartalmak fognak rá felkerülni, amelyek az érdeklődési körömbe, szórakozási körömbe tartoznak. Elsődlegesen koncertfelvételek, adott esetben pankrációs videók, filmes videók, esetleg játékos videók, illetve minden olyan dolog, ami engem érdekel. A jelenlegi videó, az ahogy az az All Elite Wrestling All In-es gálájának a videóján is beszéltünk már róla. Az Impact Wrestling egy másik amerikai pankrációs szervezetnek egy élő gálájáról fog szólni, mert amikor bejelentette az Impact, hogy ők is október végén egy angol 4 állomásos turnéra készülnek, én bennem egyből megfogalmazódott az a álláspont, hogy nekem ennek az egyik állomásán mindenképp ott kell lennem, mert látnom kell az Impact Wrestlinget élőbe, illetve az Impact Wrestling pankrátorai is élőbe, a fantasztikus All In után, annak ellenére, hogy ez egy teljesen más élmény lesz, ugye gondoltam, és így is lett, tehát teljesen más, de legalább akkora élmény volt, és legalább akkora felejthetetlen szórakozás, amekkora az All In. Ez a turnésorozat abból a szempontból is különleges volt az Impact Wrestling számára, mert 8 év után tértek vissza Angliába, amin nyilván még egy teljesen más pankrátorokból álló rosterrel érkeztek, mint ami már a mostani Impact Wrestlingnek a rostere. Ez a mostani turné 4 állomásból állt. Volt egy Glasgow-i állomás, utána egy Newcastle-i állomás, ami a speciális Turning Point adást ölelte fel, és utána pedig volt 2 Coventry-s adás, aminek az első Coventry-s szombati állomására mentem én el. Tudomásom szerint egyedüli magyarként voltam ott a gálán. A Newcastle-i Turning Point speciális adást azt már viszonylag hamar bejelentették, viszont nem sokkal a turné kezdete előtt azt is bejelentette a cég, hogy a Glasgow-i adás is felvételre fog kerülni, ami egy későbbi Impact heti adásba le lesz adva. Ezután azt gondolta mindenki, hogy a Coventry-s állomásokat is fel fogják venni, de sajnos a 2 Coventry-s esemény az csak egy sima gála volt, nem
került hivatalos felvételre, és nem fog heti adásban lemenni. Azt is közzétette a cég, hogy a pankrátoroknak csak egy bizonyos része fog részt venni ezen a 4 állomásos angol turnén, akiket előre bejelentettek, így mindenki tudta, hogy mire számíthat, és hogy kikkel találkozhat az eseményeken, ami szerintem egy jó döntés volt a cég részéről. Az utazással kapcsolatban megint csak el tudom mondani szerencsére, hogy minden gördülékenyen rendben ment. Budapestről mind a repülőút, utána busszal, illetve Uberrel közlekedtem Coventrybe, illetve Coventryben, valamint a visszajutás is a Luton reptérre, valamint onnan vissza Debrecenbe. Minden sima volt, nem késett semmi. Továbbra is csak azt tudom mondani, hogy a magyar közlekedésnek van még felzárkózni valója az angolhoz képest. Nem is volt a gálának prisója, hanem egyből kezdődött a gála, aminek a meccseit viszont csak részben jelentette be a cég a gálát megelőzően, ami szerintem szintén egy jó megoldás volt, mert így voltak meglepetések. Az este első meccse egy Frankie Kazarian kontra Leon Slater meccs volt. Hát erről a meccsről én annyit mondanék, hogy Frankie Kazarian itt az este kétszer is ringbe lépett, mert a főmeccsbe is szerepelt, mivel a Glasgow-i eseményen a Motor City Machine Guns csapat meccsen Alex Shelley lábsérülés szenvedett, ez utólag derült ki, és így az angol turné további állomásain a Motor City Machine Guns nem tudott Shelleyvel meccset vagy meccsre kiállni, így Chris Sabin mellé a másik 3 Sean Frankie Kazarian csatlakozott, ezt ott bejelentették meccs kezdete előtt. Leon Slater, ő egy feltörekvő ifjú tehetség, még csak 19 éves, és hát lehet azt mondani, hogy egy ilyen tryout-szerűség is volt ez neki, egy ilyen kipróbálás, hogy mennyire állja meg a helyét a cégnél, illetve egy ilyen turné keretében, és mint ahogy a meccs utáni történések igazolták, nagyon is megállja a helyét, és a meccsen is jól teljesített. Frankie Kazariannál nyomott egy nagyon látványos mozdulatokat felvonultató mérkőzést. Természetesen azért a veterán Kazarian nyerte meg a meccset, de a meccs után kijött Scott D'Amore, az Impact elnöke, és hivatalos szerződést ajánlott Leon Slaternek, hosszú távú hivatalos szerződést ajánlott Leon Slaternek, aminek láthatóan az ifjú titán nagyon örült, és gyakorlatilag ott a ringben írta alá a szerződését, és nagyon boldog volt, valamint ezt el is mondta, illetve Frankie Kazarian és Scott D'Amore is méltatták a tehetségét, illetve az elnök elmondta, hogy nem ő az első ilyen jellegű tehetség, aki így járt, hogy ugye egy meccs után kapott gyakorlatilag szerződést tőle, elég csak Josh Alexanderre gondolni, aki jelenleg az egyik legnagyobb sztárja az Impact Wrestlingnek, és az egyik legnagyobb main eventere. Második meccsként következett egy női tag team meccs, egy női csapat meccs. Jordan Grace és egy helyi pankrátor, Emerson Jane küzdött meg Deonna Purrazzo és a Subculture hölgy birkózója Dani Luna ellen. Hát maga a meccs az nem volt rossz, elment, én azt mondanám, hogy itt kicsit kihegyezték Emerson Jane-re, hogy mivel ugye ő hazai, így bemutatták, hogy mit is tud ő, és talán, hogy majd idővel őt is le fogja igazolni a szervezet, de nyilván leginkább, amikor Jordan és Deonna került egymással szembe a ringben, akkor jöttek a közönségreakciók. Én is ezt vártam leginkább. Nem volt egy rossz meccs, viszonylag nem is volt hosszú, egyébként egyik meccs sem volt szerintem hosszú a show-n. Kicsit sajnáltam, hogy Deonna sajnos megint kikapott, bár most nem őt pinnelték a meccsen, tehát nem ő kapott ki hivatalosan, de az ő csapatuk, ugye Jordan pinnelte itt Dani Lunát a végén. Abszolút megérdemelten nyert Jordan és Emerson, ugye Jordan, mint a női roster legerősebb hölgytagja, szerintem, legalábbis, de én jobban örültem volna Deonnáig győzelmének.
Az este következő mérkőzése volt talán az egyik olyan, vagy talán az egyedüli olyan, ami nem volt előre bejelentve. Nem is biztos, hogy baj. Ritz van mérkőzött meg egy Amir Jordan nevezetű, hát valami jobberrel. Nem volt a meccs szerencsére hosszú. Ritz van táncikált egy kicsit, Amir Jordan szintén, aztán megverte, és viszontlátásra. Én úgy gondolom, hogy a következő meccset várták az angolok az egyik legjobban, ahol Brian Myers küzdött meg a hazai hőssel, Gradóval, illetve hát ahogy a cég felkonferálta Impact Wrestling legendával, Gradóval, hát fogalmazzunk úgy, hogy lehet, hogy ők így gondolják, szerintem meg egy jobber volt világ életében. Vagy az letagadhatatlan, hogy ő csak is a szórakoztatási faktor miatt volt mindig is a cégnél, amikor itt volt, illetve gondolom más cégeknél is. Itt is ez volt a lényege, már csak abból is, hogy Brian Myers bevonulása után Grado barátunk Madonnának a Like a Prayer full entrance-ára, full dalára jött be, és a teljes brit közönség, vagy a teljes angol közönség felállva ordította végig a Madonna számot. Nagyon jó volt, libabőröztem én is, ja nem. Brian Myers-en röhögtem inkább, aki a 10 perces Grado bevonulás alatt folyamatosan fanyalgott, grimaszolt, meg mondta ott az első sorokban ülőknek, hogy ő inkább hazamegy, mert ezt a hulladékot nem fogja ő végig várni. Lehet, hogy volt benne valami. Maga a meccs az kb. Annyiból állt, hogy Grado cigánykerekezni próbált, Brian Myers megmutatta neki, hogy kell cigánykerekezni, és utána megpróbálta lepinnelni, és mindenki azt gondolta, hogy hazai pályán Gradót nem fogják elveretni, de szerencsére elverették, és Brian Myers pinnelte a befejező mozdulata után, amit én egyáltalán nem bántam. Számomra az ezt követő meccs volt az este egyik legjobban várt mérkőzése, mert a Moose Rhino párosítás egy izgalmas és pikáns meccsnek ígérkezett. Nem is volt rossz a meccs, eléggé ment az adok-kapok, mind Moose-tól, mind Rhino-tól. Ugye mind a ketten, hát lehet úgy fogalmazni, hogy régóta vannak már az Impact Wrestlingnél. Impact Originálnak is mondanám, hát nyilván nem olyan szinten originál, mint egy AJ Styles, de elég régóta az Impact Wrestling arcai, fogalmazzunk így. Szeretem mindkettejüket, tisztelem is a munkásságukat, és egy jó adok-kapok meccset vártam oda-vissza, amit valamilyen szinten meg is kaptam, leszámítva a befejezését a meccsnek, ami gyakorlatilag egy low blow-val, vagyis egy alulra mért rugással ért véget. Moose tökön rúgta Rhino-t, és utána beadta a befejező mozdulatát rajta, a speart, és utána pedig kikopogtatta, tehát pinnelni tudta szegény Rhino-t, körülbelül egy olyan 7,5-8 perces meccsben. Kicsit a vége miatt én többre számítottam, de megérdemelten nyert Moose. Örültem volna Rhino nyerésének is, de nyilván, hogyha nézzük a két birkózónak a múltját, illetve a két birkózónak a jelen helyzetét a cégnél, itt érthetőbb volt egy Moose győzelem. Jó, az este következő meccse szintén az egyik legjobban várt meccs volt, az angolok részéről legalábbis mindenképp, mert a másik helyi hős, helyi birkózójuk lépett a ringbe. Eddie Edwards küzdött meg Joe Hendryvel. Joe Hendry is körülbelül ugyanolyan fogadtatásban részesült, mint Grado, annyi különbséggel, hogy ez azért nem a szórakoztató faktort erősítette csak ez a meccs, és nem csak azt, hogy ugye komolyan vehetetlen volt, hanem azért ez egy jó meccs volt. Eddie Edwards szintén 2015 óta, amióta itt van a TNA-nél, az Impactnél, a vállán hordja gyakorlatilag a céget, az egyik fő pankrátoruk, szinte folyamatosan main eventer, folyamatosan fő történetszálakban van, az egyik zászló vivője a cégnek, ha lehet így mondani.
Nagyon szeretem Eddie Edwardsot, egyéniben is, csapatként is, amikor a Wolves-zal voltak ugye csapat. És ez is egy szolid meccs volt, és megmondom őszintén, hogy meglepett a vége, mert én itt meg szerintem szinte mindenki a helyszínen szintén brit győzelmet vártak, ugye hogy a brit birkózó fog diadalmaskodni, a helyi birkózó, de nem így történt, hanem itt is Eddie Edwards megverte Joe Hendryt. Egy kicsit meglepetés volt ez számomra is, meg a többiek számára is. Edwards meg is kapta a maga fújolását utána, miután ugye két várra fektette Hendryt, aki nem tudta folytatni a mérkőzést, és miután Edwards kivonult a ringből, Hendryt még elég sokáig éjjenezte ott a közönség, illetve a tömeg, és utána szépen ő is elhagyta a ringet. Ezután jött az est utolsó előtti meccse, a Trinity kontra Giselle Shaw volt a Knockouts bajnoki címért. Ez volt az egyetlen címmérkőzés az estén. A női bajnoki övet Trinity kockára tette Giselle Shaw ellen. Trinityt szerintem nagyon sokan szeretik, és nagyon sokan ismerik, már csak a WWE is múltja miatt is, ahol Naomiként szerepelt, és hát ért el elég nagy sikereket, én úgy gondolom, de a WWE is távozása után átigazolt az Impacthez, és itt is gyakorlatilag ugyanazon a polcon van, vagy ugyanott folytatja, ahol a WWE-ben abba hagyta. Nagyon jó birkózónak tartom, én már a WWE-ben is szerettem, itt is szerettem, gyakorlatilag ugyanazt a karaktert hozza itt az Impactnél is, mint Naomiként a WWE-ben. Szerintem a női birkózók közül az egyik legjobb az Impactnél. Megérdemelten bajnok most is. Megérdemelten vert meg olyan birkózókat, mint Mickie James, Jordynne Grace, Deonna Purrazzo már az eddigi címvédései alkalmával, és most Giselle Shaw-t is megverte. Giselle Shaw-ról annyit mondanék, hogy ő az Impact elnökének, Scott D'Amore-nak a barátnője, vagy a felesége, nem tudom. Szerintem még nem házasodtak össze. Barátnője, eléggé nyomja a szervezet, nyilván egyrészt emiatt, másrészt más miatt. Rendkívül idegesítő heel karakter, tehát olyan karakter, hogy minél utálatosabb legyen a közönség számára. Ezt nagyon jól is hozza egyébként, az elvitathatatlan, de számomra sosem volt, és nem is lesz, én úgy gondolom, olyan szintű értékeltő karakter, mint mondjuk egy Trinity, attól függetlenül, hogy nagyon jól hozza ezt a utálatos heel perszónát, de én úgy gondolom, hogy itt senki nem gondolta azt, és nem várta azt, hogy itt trónfosztás lesz, illetve bármelyik másik show sem a turné keretében. Trinity szerintem legalább még a Hard to Kill-ig bajnok lesz, ahol ugye Jordynne Grace fogja kihívni az övért, és hát meglátjuk, hogy a januári PPV-n, vagy a januári gálán meg tudja szintén védeni újból Jordynne Grace ellen a címet. És az est főmérkőzése pedig egy 3 csapatos csapatmeccs volt, amelyben részt vett Josh Alexander és Eric Young párosa, a Subculture és a Motor City Machine Guns vett volna ugye harmadikként részt a meccsben, de Alex Shelley sérülése miatt, ahogy már említettem az elején, Chris Sabin mellé Frankie Kazarian csatlakozott. Hát mondanom sem kell, hogy ez egy bitangerős párosítás, hogyha a csapatokat nézzük. Mind Subculture, ugye mint helyi, nagyon szintén szeretett csapat, összeszokott csapat, és ugye ők is angolok, tehát helyi csapat, és nagyon-nagyon imádta őket is a helyi közönség. Josh Alexander, mint már szintén említettem, az elmúlt évek egyik legjobb feltörekvő birkózója az Impact Wrestlingben. Eric Youngot szerintem nem kell bemutatni,
Nagyon örülök, hogy visszatért az Impacthez a WWE is kitekintése után nemrég, úgyhogy egyszer sem volt adásba. A gáz rettentő. Itt van ő szerintem otthon, és nagyon remélem, hogy hozamosabb ideig is itt fog maradni az Impactnél most már, mert ő neki szerintem itt van a helye. Hát a Motor City Machine Gunsról, vagy ugye Chris Sabinről, meg Frankie Kazarianről pedig nem kell szerintem különösebben szót ejteni, mind a ketten. Őróluk el lehet mondani, hogy Impact originálok, tehát ugye már a cég megalakulásakor 2002-ben az első show-n is ott voltak mind a ketten, és azóta is kisebb-nagyobb megszakításokkal mind a ketten itt vannak. Chris Sabin most a X-Division bajnoka a cégnek, ugye a csapattársa Alex Shelley a világbajnoka a cégnek, úgyhogy ahhoz képest, hogy mind a ketten 45 évesek körül, vagy ottan körül vannak, 45 körül, életük formájában vannak mind Sabin, mind Shelley, mind Kazarian, én azt mondanám, hogy Kaszt is ide lehet venni. Nagyon jó meccset toltak, látványos mozdulatokkal, kemény mozdulatokkal, számomra a végén egy kicsit meglepő győzelemmel. Szerintem nem csak én, hanem a közönség nagy része azt gondolta, hogy itt a Motor City Machine Guns, vagyis ugye Sabin és Kazarian fog nyerni, de nem így történt, hanem Eric Young és Josh Alexander nyerte meg a meccset, miután mind a ketten bevitték a saját finisherüket a Subculture tagjainak, és utána pinnelte Alexander a Subculture egyik tagját. Hát azért az kemény volt, tehát amikor ott egyszerre bevitte Eric Young a Pile Driver-t, és ugye, ami az egyik legkomolyabb mozdulat a pankrációban, meg legveszélyesebb mozdulat, meg Josh Alexander is a saját finisherét a másik tagjának, a Subculture-nek, azért az ugye egy szép, komoly látvány volt, meg utána a pin is valamilyen szinten abszolút megérdemelten nyertek. Alexanderék nagyon jó, Alexander is, Eric Young is, Kazarian is, Chris Sabin is, de a Subculture is, annak ellenére, hogy én nekik annyira nem vagyok rajongójuk, de a 4 impactes főállású birkózó előtt le a kalappal. Brutálisan jó meccs volt, nekem nagyon tetszett. Utána pedig a meccs után mikrofont ragadtak a srácok, és Kazarian beszélt, Chris Sabin is beszélt, Eric Young is és Alexander is beszélt. Először megköszönték néhány mondatban a Subculture-nek, hogy ilyen jó meccset tudtak ugye vívni itt az est főmérkőzéseként, utána pedig megköszönték a közönségnek ezt a nagyon jó hangulatú és ugye teltházas estét. Ez volt az egyetlen teltházas este ebből a 4 helyszínből álló angol turnén, és nagyon-nagyon örülnek, hogy továbbra is, vagy még mindig ekkora az érdeklődés az Impact Wrestling irányába az angoloknál, és elmondták, hogy hamarabb vissza fognak ide térni, mint gondolná a közönség. És a végén is kijött még Scott D'Amore elnök is, csatlakozott hozzájuk a köszönetnyilvánításra, köszönetmondásra, meghajolásra. Nagyon jó volt ezt ugye szintén átélni, hallani. Mivel úgy gondoltam, hogy ez egy kihagyhatatlan alkalom, hogy lássam az Impact Wrestlinget, és a birkózóikat, és egy showjukat, ezért mindenképp úgy voltam vele, hogy ennek a lehető legemlékezetesebbnek kell lennie számomra. Így a limitáltabb, úgynevezett Titanium Package, VIP Titanium Package-es csomagot vettem meg, nem csak egy sima ülőhelyet a gálára, ami rengeteg mindent tartalmazott, és amikor kihozták ezt, hogy miket tartalmaz ez a VIP Titanium Package, amikor gyakorlatilag nyilvánosan közzétették, akkor szinte mindenki azt kommentelte, meg nyilatkozta, hogy rendkívül közönségbarát
ez a VIP titánium csomag erre a turnéra. Mert nem csak egy vagy két dolgot tartalmazott, amit mondjuk a VIP csomagok egy része, meg nem csak sima meet and greet-et tartalmazott, hogy lehet találkozni valakivel, amit mondjuk nem is ők szabnak meg, hanem éppen aki ugye, ott van, mert ilyenre is volt már példa, hanem hát elég sok minden tartalmazott, erről beszélnék most egy kicsit. Először is volt egy olyan része ennek a package-nek, ennek a csomagnak, hogy a gála előtt körülbelül egy héttel lehetett egy online zoomos ilyen kérdez-feleleket, vagy feleleken részt venni egy Impact birkózóval, akit nyilván ugye ők választottak ki, vagy aki éppen ráért. Ez nekem, az én csomagomba Deonna Purrazzo volt, és nagyon megörültem, amikor megírták, hogy Deonna Purrazzoval lesz nekünk egy ilyen kérdez és felelek kis beszélgetésünk, ami egyébként nem is volt annyira rövid, mert több mint 1 órán keresztül tartott, a Zoomon keresztül, és szinte folyamatosan lehetett neki kérdéseket feltenni. Nyilván, akik vettek ilyen Titanium Package-es csomagot, ők bent voltak a beszélgetésbe, és akkor aki szeretett volna kérdezni, az felemelte a kezét a programon belül, és akkor úgy szépen betettek minket, és lehetett kérdezni. Nagyon-nagyon jó volt, nagyon közvetlen volt Deonna, nagyon szerintem nagyon izgalmas, érdekes kérdéseket kapott, már csak azért is, mert ha jól tudom, akkor neki december végén vagy januárban fog lejárni a szerződése az Impact-tel, és nagyon remélem, hogy nem fogja elhagyni a céget, hanem hosszabbít, mert amikor például feltettem neki a kérdést, hogy milyen lesz újra TNA női pankrátornak lenni, TNA knockoutnak, akkor nagyon izgatottan válaszolt, illetve nagyon azt mondta, hogy nagyon várja ezt az időszakot újra, hogy visszajöjjön majd. Aztán tartalmazott egy olyan részt ez a Titanium csomag, hogy a show előtt egy úgynevezett délutáni teázáson lehetett részt venni. Ugye még nem tudtuk, hogy kikkel, vagy kivel, vagy kikkel, amikor még ezt közé tették, csak annyi volt írva, hogy with Impact Superstars, tehát hogy Impact ugye, pankrátorokkal. Itt már lehetett gondolni arra, hogy ez nem egy pankrátor lesz, és akkor a gála előtti néhány napban kaptam meg erről az e-mailt, amiben írták, hogy ki lesz az a 4 pankrátor, aki részt fog venni ezen a teázáson. Nálunk a 28-ai Coventry-s szombati shown Eddie Edwards, Frankie Kazarian, Deonna Purrazzo és Jordynne Grace voltak azok, akik oda jöttek, és gyakorlatilag a helynek egy ilyen kávézó részében szépen le lehetett ülni, velük beszélgetni, fotózkodni, dedikáltatni, amit szerettél volna, és ez is legalább egy 1,5 órán keresztül tartott, és körülbelül egy olyan 10-15 között lehettünk, akik erre a napra ilyen titánium csomagot vásároltak, ahogy így számoltam, tehát elég sok idő volt gyakorlatilag minden 4-jükkel beszélgetni. Én is beszélgettem Eddie Edwardsszal is, Frankie Kazariannal is, Deonnával is, Jordynnel is, legalább 10 percet, van akivel kicsit kevesebbet, van akivel többet. Nagyon közvetlenek voltak, nagyon jó fejek voltak, tényleg, tehát le a kalappal előttük. Látszott rajtuk, hogy ugye mivel ez a turnénak a 3. napja volt már, hogy azért fáradtak nyilván, de attól függetlenül nagyon készségesek voltak, mindenre válaszoltak, még ők is kérdeztek, tőlem is. Hát amikor mondtam, hogy én ugye Magyarországról jöttem, akkor hát gyakorlatilag mind a 4-en mondták, hogy hát az nem semmi rajongást feltételez, hogy Magyarországról eljövök erre a showra, és megnézem őket. Mondták ők is nekem, hogy le a kalappal előttem, meg hogy nagyon tiszteletet érdemlő ez. Én meg visszamondtam nekik ugyanezt, hogy
számomra a megtiszteltetés, hogy láthatom őket, de tényleg, tehát nagyon jó volt. És még egy 5. tag is volt, aki nem volt benne ebbe a package-be, de Rich Swann is lejött erre a délutáni teázásra, és vele is lehetett beszélgetni, és ő is készséggel állt a rendelkezésünkre, lehetett vele beszélgetni, fotózkodni, dedikált ő is mindent, úgyhogy nagyon-nagyon örültem neki. Ugye lehetett ott velük, ahogy benne volt a nevében is teázni, ugye teát vagy kávét inni, egy kis süti is volt bekészítve, lehetett velük kekszezni, stb. Bármit csinálni, és mondom, hogy ez körülbelül egy olyan 1,5 órán keresztül tartott a show előtt. Utána kezdődött a show, 7 órakor, tartott körülbelül olyan 10 óráig, 10:45-ig, és utána pedig még voltak olyan lehetőségek, hogy lehetett a különböző pankrátorokkal ilyen meet and greet-be találkozni, kicsit beszélgetni velük, szintén fotózkodni, dedikáltatni dolgokat. Én ebbe is részt vettem bizonyos pankrátorok esetében. Van, aki része volt ennek a Titanium package-nek még, van, akit meg még pluszba ilyen meet and greet-es lehetőséget megvettem a honlapon keresztül, és viszonylag gyakorlatilag mindenkivel lehetett így találkozni, de ez azért nem olyan volt, mint a délutáni teázás, tehát olyan szinten nem lehetett velük annyi időt eltölteni, csak néhány mondatot váltani, egy-két fotót csinálni, utána ugye dedikáltatni, amit szeretnék, és akkor ugye lehetett menni a következő pankrátorhoz. De nagyon közvetlenek voltak ott is mindenki, Moose is, Trinity nagyon, Gail Kim, azért elég sokukkal találkoztam, a Motor City Machine Guns, Eric Young, Rhino, mindenki nagyon-nagyon jó fej volt, Josh Alexander is, mindenki. És nagyon fontos megjegyeznem azt, hogy itt nagyon figyeltek arra, hogy mindenki tudjon mindenkivel találkozni, fotózkodni, néhány mondatot váltani, dedikáltatni, amit szeretne, hogy senki nem maradjon ki semmiből, és ez rendkívül pozitív élmény, és rendkívül közönségbarát, én úgy gondolom. Tehát nem ez a futószalagon menés, hogy csak hogy ott voltak, mit tudom én, 50-en, és akkor minél gyorsabban legyünk túl rajta, mindenkit az utolsó percig megvártak, és amíg mindenkivel, akihez ugye oda szeretett volna menni, mindenkit megvártak, és úgy gondolom, hogy ez nagyon-nagyon jó dolog, nagyon-nagyon fontos a rajongók szemszögéből, hogyha ugye őket nézzük, vagy a rajongókkal kapcsolatban, hogy szerintem így kell hozzáállni ehhez az egészhez. És nagyon-nagyon nagy élmény volt ez, hogy ilyen szinten lehetett például ugye velük találkozni, beszélgetni, ki tudja, hogy mikor ugye lesz erre megint alkalom. Ezen kívül tartalmazott még ez a Titanium csomag egy 10%-os kedvezményt az ottani vásárlásokra, amit ott a helyszínen bármit vettem a merchandise standnál, mindenre 10% kedvezmény volt, pólóra, poszterre, bármit szerettem volna venni, akkor tartalmazott egy dedikált posztert, ami erről a angol turnéról készült, illetve egy ajándékpólót, valamint volt olyan lehetőség az Impact online shopjába, ugye boltjába, hogy lehetett rendelni ilyen ott voltam pólót ehhez az angol eseményekhez kapcsolódóan, amit ott lehetett átvenni a helyszínen. Én rendeltem egy ilyen ott voltam most pólót, amit az ottani Coventry-s helyszínen szerettem volna átvenni, de sajnos a 2XL-es méretben, amit rendeltem, és ugye előre ki is fizettem a weboldalokon keresztül, nem volt sajnos nekik ebből ott a helyszínen már 2XL-es pólójuk, viszont felírták az adataimat, meg mindent, és azóta is már e-mailbe írtam a
az összekötőnek, és mondták, hogy minden költség, meg minden postaköltség, meg minden nélkül ők ezt ki fogják nekem postázni az elkövetkezendő hetekben, csak kérnek egy kis türelmet. Illetve még egy dolog van, amit szintén tartalmazott ez a titánium csomag, de még erre sem került sor, de a későbbiekben ez is meg fog valósulni, hogy egy Impact Superstar, vagy egy Impact pankrátor személyre szabott ilyen cameo-szerű üdvözlő videót fog majd csinálni minden titánium csomagot vevő rajongónak. Ez is az elkövetkezendő hetekben fog majd megvalósulni. Kaptam az e-mailt nem olyan régen. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy azért ennyi minden, meg ennyi élmény nagyon megérte ez az egész. Ahogy az all-in-es videóban is említettem már, ez az egész Titanium Package-nek ennek az ára 350 font volt, ami átszámolva, úgy mindennel együtt, a mostani valutáváltásokkal együtt, olyan 170 000 forintnak felel meg. Ez lehet, hogy valakinek soknak tűnik, vagy tűnhet. Számomra ez ezzel a szolgáltatással, amit ez a titánium csomag tartalmazott, meg az egész élmény, az egész show, a meccsek, a találkozás a pankrátorokkal, minden pénzt megért, és nagyon örülök, hogy tényleg részt tudtam venni. Nagyon szerencsésnek mondhatom magam, hogy gyakorlatilag most már mind a 3 nagy amerikai pankrációs szervezet egy-egy gáláján volt szerencsém részt venni. Ugye 2018-ban a WWE SmackDown brandjének egy house showján, a budapesti live eventjén. Ugye idén augusztusban az All Elite Wrestlingnek a nagy Wembley stadionban megrendezésre kerülő All-In gáláján, és most október végén az Impact Wrestlingnek a UK Invasion Tour keretében, a Coventryben megtartandó, szintén house show-ján, ugye live eventjén. Ehhez kapcsolódóan mondanék egy-két gondolatot még. Nem összehasonlításképpen elsődlegesen, mert mind a 3 gáláról szinte csak pozitívat tudok mondani, nagyon-nagyon jó élményekkel gazdagodtam és távoztam mind a 3 gáláról, de mind a 3 gála más miatt volt emlékezetes, illetve marad emlékezetes számomra. Nyilván ugye itt egyrészt az adott szervezet pankrátorait lehetne említeni, akkor a meccseket, a hangulatot. Hát a hangulatot, hogyha nézem, akkor én úgy gondolom, hogy nyilván az All-In-nek a hangulatát, azt a milliót, amit ott ugye átéltünk, a több mint 80 000 emberrel a Wembley stadionba, azt azért nyilván nem közelíti meg egy ilyen kicsi vagy kisebb house show, de rendkívüli élmény volt azt megtapasztalni, hogy 80 000 ember együtt skandálja ezt, együtt skandálja azt, ugye velünk együtt gyakorlatilag. Sokszor full libabőrös voltam entrance-eknél, illetve hát ugye olyan birkózókat láthattam, akik egyrészt a kedvenceim, ahogy az all-in-es videóban is elmondtuk, másrészt meg lehet, hogy most láttuk őket utoljára, ha csak gondolok itt ugye Stingre, aki azóta bejelentette a visszavonulását, vagy éppen akár CM Punkra, akivel meglátjuk, hogy mi lesz. Nyilván nagyon sokat hozzáad, hogyha az ember vesz ilyen VIP csomagot, mint ahogy az Impact-es titánium csomag, ami rengeteget hozzáadott az élményhez. Nem csak a show élményéhez, hanem a körítéshez, inkább úgy mondanám. Illetve az is rengeteget hozzáad, hogy állnak a rajongókhoz, a közönséghez ezekben a ezekben a különböző VIP csomagokban a pankrátorok, ugye, akikkel találkozhat, mert nem feltétlen mindig olyat tapasztal az ember, hogy ugye érezheti úgy, hogy ez csak egy ugye, szükséges rossz, ha lehet így mondani, csak legyünk túl rajta, stb. Na ez abszolút nem érződött az Impact-es titánium csomag
résztvevő pankrátorokon. Még azt mondanám, hogy a WWE-ben se, ugye a 2018-as WWE is budapesti eventen is VIP csomagot vettem, ott is volt szerencsém találkozni 3 pankrátorral, ugye Sheamus-szel, Cesaróval és Becky Lynch-el. Ő rajtuk sem feltétlen mondanám azt, hogy az látszódott, hogy nagyon csak legyünk túl rajta, de kicsit futószalagabb volt a szituáció, mint az Impactnél. Hogyha magát a szervezetet kéne mondanom, akkor nyilván, tehát mivel én 2006-7 tájékán kezdtem el nézni a TNA-t, és hogyha ez alapján mondanám azt, hogy melyiket vártam a legjobban, akkor itt nyilván a TNA Impact show-ját emelném ki, mert ezt vártam a legjobban a 3-ból. Azt egyáltalán nem mondanám, hogy ez is volt a legjobb. Hogyha saját magához viszonyítjuk ugye a szervezeteket, mind a 3 szervezet, én úgy gondolom, hogy tökéletesen véghez vitte azt, amit az adott show-nak nyújtania kell a rajongók számára. Mind az All Elite, mind a WWE, mind a TNA, abszolút profik, rajongóbarát, és nagyon örülök tényleg, hogy megtapasztalhattam mind a 3 szervezetnek egy-egy showyán ezt, és remélhetőleg a későbbiekben még többet is meg fog tapasztalni, akár a szervezetektől. És hát ezután, a felejthetetlen élmény után már csak habatortára az a bejelentés, amit az Impact Wrestling nem olyan régen tett, hogy januártól, a januári Hard to Kill PPV-től visszatér a TNA brand, visszahozzák az egész korábbi cég elnevezést, illetve a bizonyos hozzá kapcsolódó régi dolgokat is, amit a TNA mint cég tartalmazott. Itt ugye a rajongók, amikor a hír ugye megszületett, vagy kijött a sajtóba, megőrültek, és nagyon várja mindenki ezt a megújulást, ha lehet így mondani. Én is várom a megújulást, mert évekig nézem úgy, vagy évek óta nézem úgy az Impact Wrestlinget, hogy arra várok, és vágyok, ha lehet így mondani, hogy mikor kezdenek el egy kicsit afele lépni, vagy afelé elmenni, hogy egy kicsit visszataláljanak a régi önmagukhoz, a régi TNA-hez, amik voltak például 10 évvel ezelőtt, vagy 13 évvel ezelőtt. Nyilván most itt nem a pankrátoroknak a személyére gondolok elsődlegesen, mert az butaság lenne, hogy én most azokat a pankrátorokat várjam ide-vissza a TNA-be, akikkel ugye nagy volt a TNA a 2010-es években. Gondolok itt ugye AJ Stylesra, Stingre, lehetne sorolni Abyssre, Robert Roode-ra, James Stormra, bárki. Egyrészt, mert azért ezeknek a pankrátoroknak a nagy része már azért benne van a korban, másrészt egy jó részük már vissza is van vonulva, vagy éppen vissza fog vonulni, vagy már éppen nem tevékenykedik aktív birkózóként, hanem háttéremberként, vagy éppen producerként tevékenykedik csak, de úgy gondolom, hogy ez egy jó kiindulási alap lehet mondjuk a következő évtől kezdődően, 2024-től, hogy a TNA egy kicsit megint visszakapaszkodjon. Még ha nem is olyan szintre, mint ahol a WWE, illetve az All Elite van, de egy kicsit feljebb ahhoz képest, ahol most jelenleg állnak, és hát remélem, hogy ez meg is fog történni. Nyilván itt ugye lesznek új igazolások, egyrészt szerintem építenek mindenképp a fiatal tehetségekre, mint ahogy láttuk Leon Slater esetében is, illetve azért voltak itt nemrég elbocsátások a WWE-nél is, az All Elite-nél is, hát ha lesznek még érdekes meglepetés, akár bemutatkozó karakterek, bemutatkozó birkózók, vagy visszatérő birkózók, akiket fogunk újra látni a TNA-ben, vagy éppen ugye, bemutatkozni, debütálni, látni. Nem feltétlen gondolnám, hogy csak a WWE és az All Elite van
az amerikai pankrációs piacon. Nyilván ők a két legnagyobb cég, de a TNA-t is szerintem simán oda lehet venni. Ha csak ugye Will Ospreayt nézzük, aki februártól ugye szabadúszó lesz, mert a Japánban lévő szerződése lejár, és hát eléggé nagyon érdeklődik a TNA is Will Ospreay iránt, aki az egyik legjobb pankrátor, a karaktere, a karizmája és a birkózási stílusa is nagyon jó. Láttam már több meccsét is, láttuk az All In-en is, ugye, és nem feltétlen gondolnám azt, hogy nem lenne neki jó helye például a TNA-ben, mert abszolút top sztárként lenne az első pillanattól kezdve kezelve, ezt el is mondta Scott D'Amore elnök is, és meglepően pozitív dolgokat nyilatkozott Ospreay. Eddig is az Impactről, a TNA-ről, meg ezután is, a Turning Point adás után is, ugye gyakorlatilag azzal zárult az adás, hogy adott egy promót, amiben elmondta, hogy mennyire imádja a TNA-t, és hogy a februári szabadúszóvá válásakor nagy esély lehet arra, hogy a TNA-be fog igazolni. Én abszolút nem bánnám, de ő csak egy a sok közül. Nyilván vannak olyan pankrátorok, akiket szeretnék, hogy visszatérjenek, de nincs meg már rá a realitás. Gondolok itt egy Samoa Joe-ra, gondolok itt egy Jeff Jarrettre, a Hardykra. Jó lenne, de ezt úgy gondolom, hogy akár mekkora ős TNA fan is valaki, ezt el kell engedni, ezeket is tovább kell lépni. Ennyi lett volna az élménybeszámolóm a TNA-nek ezen gálájáról. Köszönöm szépen, hogy meghallgattátok, a következő videóig pedig sziasztok!